Jól át nem gondolt munka inkább kárt szokott hajtani, mint hasznot. Kereskedés tárgyában éppen így vagyunk. Kereskedésünk, vagy oly adás-vevés, mely kereskedési nevet érdemelne, általában nincs, vagy ami van is, csak gyenge lábon áll. Híját sokan főképp a következő okoknak tulajdonítják. Geográfiai helyzetünk nem ahhoz való, pénzünk nincs, más nemzetekkel a konkurenciát ki nem állhatjuk, kivitel a vámok miatt lehetetlen. Ez okok nagyrészt csak képzeltek. Geográfiai helyzetünk, igaz, nem legkedvezőbb, kikötőhelyünk csak 3 van, Fiume, Buckári és Portoré, Dunánknak se vehetjük nagy hasznát, mert mi ránk nézve visszásan foly. Kedvünkért megfordulni nem fog, torkolatja pedig nem a miénk, hanem másé. Többi folyónkkal szintúgy vagyunk, úgyhogy belső összeköttetéseink kívül kereskedésre nézve folyóink természetes haszna igen csekély, mert csak azon portékát lehet vagy világkereskedésnek hívni, mely tengervizein lebeg, oda pedig a miénk nem folynak. De másrészt kereskedésre geográfiai fekvésünk nem is oly rossz, mint sokan gondolják. Azaz nem olyan rossz, hogy azon, amit a természet megtagadott, mesterség által valamennyire segíteni ne lehetne. Mindenen diadalmaskodik a férfiúi érett ész, eltökélet álhatatos akarat és szorgalmas munkásság. Mennél nagyobb az akadály, annál szükségesebb a fő, iparkodás és veríték. És kettőzni kell mind a testi, mind a lelki tulajdonokat, hol a természet mostoha, és engedni nem akar. Fogadjunk hazánk áldásait háládatos szívvel, csorbáit pedig hozzuk helyre. Pénzünk nincs, tagadni nem lehet, vagy sokkal kevesebb van, mint lenni kellene. De más, most gazdag és pénzes nemzetek sem voltak mindig dúsak. Velence, Génua, Hollandia, arany és ezüst bánya nélkül valaha Európa minden kincseivel fénylettek, és az emberi ész Britanniában idézi a félvilág javait. Az angol nem kezdte gyarapodás a talpkövét pénzzel, de munkával, jól elrendelt, eszes, szisztematizált munkával. Ne panaszkodjunk szüntelen, hogy pénzünk nincs, hanem valljuk meg inkább, hogy nem értjük a dolgot, és nem nyúlunk azon módokhoz, amelyek által magunknak pénzt szerezhetnénk. Más nemzetekkel a konkurenciát ki nem állhatjuk. Így okoskodások köpönyegek gyanánt használtatnak, és azoknak szeretem hívni, mert alattuk, anélkül, hogy könnyen észre lehetne venni, sok mindenféle igen rút és ocsmány fér el. Ha idegen gabona a mi gabonánk árát nyomja, termesszünk idehaza többet. Gondoskodjunk arról, hogy szállítása a tengerig olcsóbb legyen, vigyük legjobb, s így legdrágább minőségűből a külvárosokra, vagy váltsuk becsesebbre portékáinkat, mint például gabonát liszté, gyapjút posztóvá, stb. És csak azt nem mondjuk, hogy más nemzetekkel a konkurenciát nem állhatjuk ki, hanem hogy több és jobb termékek kitermesztése, könnyebb kommunikáció és a portékák becsesebbre változtatása véget legkisebbet se tesszük, és csak azt várjuk, hogy a galamb sülve repüljön szánkba. Mondják, hogy a kivitel a vámok miatt lehetetlen. Azonban minden panasz az országban lévő vám ellen azok száma közé tartozik, amiket minden egyéb közteher ellen is hallunk, s mely addig, míg emberek társaságban élnek, sohasem szűnhet meg. Mindezek azonban csak képzelt okai kereskedésünk nem létének. Kereskedésben is csak kölcsönzött alapon, vagy mások példája szerint, kiknek kereskedésük van, fejthetjük ki lassan-lassan józan szisztémáinkat, és csak az ő útmutatásuk szerint találhatjuk fel kereskedésünk nem létének okait, melyeket a rendelések feleslegének, produktumaink szűkének, a kommunikáció rossz voltának, a belső konzumció kicsinségének, a szállítások, tranzíció és vámok körüli bátorság híjának, a kereskedési becsület és munkásság némely csorbáinak tulajdoníthatunk. Gazdaságban az igen jól kidolgozott rendeléseknek, az igen szőrszálhasogató instrukcióknak azért nincs olykor várt vagy legkisebb haszna is, mert az igen józanostán sok fáradtsággal készült rendelet részint jósága miatt annyira megnyugtat, részint terhes készítése, minden egyéb munkától szinte feloldani látszik, hogy a legfőbb gazdasági aktus, a felvigyázat, az utánlátás elmarad. Ami pedig a kereskedést illeti,
Kétséget nem szenved, hogy itt is az igen sok beleavatkozás rendszerint több kárt okoz, mint a semmi beleavatkozás. És hogy a kereskedése mozdíthatni elő parancs által, mint valamely termék se fog kiterjedtebb időre meghagyás, intés, stb. Következtében nagyobb mennyiségben termesztetni, hanem csak úgy, ha nyereséget ad, vagy legalább ígér. Számos hibás ismeret közül az is meggyökerezett köztünk, hogy némelyek bona fide azt hiszik, más nemzeteknek nincs mit rágniuk, s hogy Magyarország termeszményeivel, csak volna jó tengerpart, a félvilágot elboríthatná. Pedig valóban oly kevés van kivinnivalónk, hogy portékáink szűke nem hajtaná be a költségesebb, mesterséges közlekedésekre fordított pénz kamatját, mint teszem vízcsatornák magasabb vidékeken keresztülvitelét, vagy vasutak költségét. Természetes közlekedések a gyep, vagy töltetlen út, s folyóvíz. Mesterségesek ellenben a csinált út, kőtöltés, vízcsatorna, vasút. Ezen utolsók csak úgy juthatnak némi nemű tökéletességre, s maradhatnak meg jókarban, ha az egész ország viszi csinálásuk s fenntartásuk terhét, mint Franciaországban. Vagy ha nyereséget hoznak, tudni illik, ha azon tőke, amely csinálásukra fordítatott, jól kamathoz, mint Britanniában, Észak-Amerikában. Nálunk egyik eset sincs meg, s kommunikációink igen rosszak. Belső konszumcióról a legnagyobb rész elfelejtkezik, pedig ezen talpkövön áll a nemzetek gazdasága. Mennél több lakik díszes házban, él jobb eledellel, jár csinos ruhában, valahol, azaz mennél nagyobb a belső konszumció, annál gazdagabbnak fogom hinni azon hazát.